Sziasztok gyerekek! Minecraft! Bizony, új sorozatot kezdek, én magam, csak is én magam. Úgyhogy írjuk be 200 és create a new world. Hú, de izgulok. Ezt a minden segít neki. Jaj. Vajon mi lesz? Mondom, vajon mi lesz? Azt a mindenit. Ahova dobott minket. Mindegy. Na. Ez egész jó, jaj, egész jó hely. Na. Szóval üdvözlök mindenkit, én hackerbélyem vagyok, az Balázs, és Minecraft. Hopp. Amit csinálunk? Mit csináljunk az? Zsup. Váááá! Kukucs. Yeah! Oh. Now we go farm pot. Texture pack. And Venom. Thanks to texture pack. ONTVENOM texture pack. Jó. Köszönöm. De ezzel is megegyeztünk. És ezt használjuk Craft fel is, úgyhogy tőle se kérdezzétek, ha nem néztek. Törd a blokkot. Jaj. Unatkozok. Ez van, ha hacker unatkozok. Zsügy. Pá. Ez kerek. Elnézést a betegségem miatt. Nem tudom visszafogni valahogy a betegséget. Hát vajon hogyan lehet? Szia malac! Te is segítesz nekem fát valammi? Köszönöm. És elfordulsz? Meg az anyám, na gyere, anyag. Gyere meg. Gyere, itt van. Usi. Te is kész? Mondjuk itt a videóban egy állat se sérült meg. Valaki. 3 usi. Mondjuk, hogy kicseréltek az agyukat, ezek még? Szia. What is the problem? No, oh! Itt egy gyapjú. Úristen. Miket követek én? Na gyere még te is malac. Jó, nem csak színvak, mert rajzolóan színva voltam. Meg most már izévak is vagyok. Távolodok. Megbukok bioszból. És... Egyes szintű lettem. Jaj, és itt a skinem. Én csináltam. Jaj. Kukucs, hagyta háti a kezemen. De folytassuk ezt a szart. Akkor fa van, húsi van, de még azért odakedjem a 2-t, 3-t, 4-et, 5-öt, 6-ot, 7-et, 8-at, 9-et, 10-et. No. Hacker is lucky. Mármint nem az a lucky, hanem lucky. Szerencsés vagyok. Ezt úgy bírom, hogy ez, figyeljetek, F3. Szép lag, szeretjük a laggot. Hogy elmegyünk odáig. Jó, azt kikapcsolom a dugóba. Tényleg 4 GB RAM-os gép, és úgy zabálja a memóriát, ez har. Na. Úgy van. Yes, logging the fucker. Mindegy, nem írjuk ki. Szállván kért, hogy jungle vajon ez. Mit látnak szemeim? Junglé. Ide lekukkantok. Kukucs, jóisten. Na jó, inkább visszafele menjünk mi mostan. Kértek szönt? Így.
shit is your fucker mother. Mi van? Jaj, de gyönyörű. Még disznó, figyelj rám, jó. Te, ne állj az utamba, légy szíves. Jó van, aranyos vagy, megértelek, na. Te se. Úristen, állatokkal beszélek. Nem lősz bele. Malac. Szia, anyamat. De béna vagyok, ütöttem a levegőt. Air is punch. Hát akkor fel fogok ütni. De sok ideig. Lift. Ez az a lift. Akkor vágjunk még fát. Hoppá. Pont görgettem az egeret. Hoppá. Persze, mi? Szóval tűnt. Ez is hova tűnt. You're fucking kidding me? Ja nem, megvan. Punching the tree. The tree. Ez mi volt? Bitch. Kiss. Egy le a nap, egy le a nap. Istenem, már sokáig tartvaljázok. Úgy örülnék, hogy gyémánt baltának. Azt kérem, hogy húsvétre. 15, az pont nem 64. 15x4 az 60, pont 64, még egy 4-szer, az 60, nem 60, ez a 60, és akkor még ki 4, azaz egyetlen egy darab fa. Ó, tehát így jön ki 64. Megtanultam számolni. Mondjuk hát, mert abból nem is vagyok annyira jó, 3-as vagyok, úgyhogy hát azért hülye nem vagyok, hogy számolni tudjak. Na de mivel én most így, ez csak ilyen kezdő, tehát ilyen kezdő történetnek indítottam, hogy igen, most elkezdek egyet, plusz lassan betelik a fraszmentések mappám. Még átugrok ide egy parkot cigány, a francba, nincs futás. Lehetőségem, most te betegek. Mondjuk állat. Mindegy, akkor ide ugrálok, így. És kivágom ezt a fát. Úgyhogy ez csak ilyen kezdő sztori lett volna, hogy oké. Tehát, hogy tudjátok, hogy igen, is elkezdek egy új halalmat, survival mapot. És hát igen. Úgyhogy akkor következőnek majd jelentkezem. Tudom, hogy attól rövid lett, majd persze lesz hosszabb is, csak mondom, csak egy kezdő sztori volt, hogy igen, és elkezdek egyet. És akkor, ha tetszik a videó, lájkod, iratkozz fel, és lássátok meg a skinemnek a... Vagy a skinemet. Na. Vagyis elköszönöm. Sziasztok. Na, jó. Sziasztok. Na, akkor ezt így bebújok ide a árnyékba. Teszem. És leülök. De nem tudom kikapcsolni a Frapset, akkor mindegy. Akkor, na, cső.